And please fasten your seatbelts and secure them tightly. This is how to close and how to open it. Csatolja és állítsák fenszes biztonsági jövőket kicsatolni, a fedőlamp felemelésével lehet. Your oxygen mask is located in the panel above your head. Az oxigénmaszkok az ülések felett találhatók safety in case of loss of cabin pressure. These are released automatically, amennyiben csökkenne a kabinnyomás, a maszkok automatikusan kiesnek. When released, pull the nearest mask towards you. This will activate the flow of oxygen. Miután a maszkok megjelentek, rendszerek maguk elé a legközelebb esőt, ezzel aktiválva az oxigén áramlását. Then place the mask over your nose and mouth, secure strap and breathe normally. A gumiszalak segítségével erősítsék fejükre, úgy a gyorokat és szájukat is befedje, és lélegezzenek nyugodtan. After putting on your own mask, please help anyone next to you who may need your assistance. Miután saját maszkokat feltették, segítsenek az arra rászorulóknak is. Your leg is located under your seat in a sealed bag. A mentőmelények az ülések alatt találhatók szártasakban. Do not remove it unless otherwise instructed. A mentőmelény csak határozott utasításra vegyék elő. When instructed, remove the life vest from the pouch and pull it up with your head. Szükség esetén vegyék ki a melényt a tasakból és bújtassák át rajta a fejüket. Attach the straps to the hooks in front, then pull them tight. A hevereddelő csatolják össze és erősítsék derekukra. After leaving the aircraft, pull firmly on the red handle and the line vest will inflate. A repülőgép elhagyása után rendszerek meg a piros fület és a mellény felfújódik. The line vest can also be inflated by blowing this tube. Szükség esetén a mellény ezen a szelepen keresztül is felfújható. Children's life vest should be inflated while inside the aircraft. A gyermekek mellényét még a gép belsejében kell felfújni. For further information, you will find the safety instruction card in the seat pocket in front of you, which contains the important safety features of this aircraft. Kérjük, tanulmányozzák az ülésen található biztonsági tájékoztatót, mely bemutatja a fedező biztonsági berendezéseit, azok elhelyezését és használatát. Köszönjük! Because it was your safety and comfort are our priorities. If you have any questions during the flight, please feel free to ask. The cabin crew will be happy to answer. I would like to remind you one more time that the use of cell phones is permitted only in flight mode on board, and we kindly ask you that for take-off, landing, and whenever the seatbelt sign is on during the flight, please secure all your larger electronic devices as well. Thank you for your attention and cooperation. On behalf of Wizz and the crew, I wish you a very pleasant journey. Kedves utasaink, közönök biztonsága és kényelme a legfontosabb számukra, amennyiben utunk során bármilyen kérdésük lenne, kérem, forduljanak bizalommal személyzetünk bármely tagjához. Még egyszer emlékeztetném önöket, hogy fedélzetünkön a mobiltelefonok használata kizárólag repülési üzemmódban megengedett. Továbbá megkérjük önöket, hogy a felés leszálláshoz és abban az időben, amikor a biztonságileg becsatolását jelző tabló világítótok során, nagyon illető elektronikai eszközeinket is biztonságosan rögzítsék. Együttműködésüket és figyelmüket köszönöm, a Wizz és a személyzet nevében nagyon kellemes repülést kívánok önöknek. Signore e signori, prima della partenza desideriamo darvi delle informazioni sull'aeromobile. Nella scheda con le norme per la sicurezza che si trova nella tasca del sedile di fronte a voi, trovate le indicazioni sulla ubicazione delle uscite di sicurezza e sull'utilizzo dei giubbotti salvagente. In questo momento il personale vi sta indicando la posizione delle uscite di sicurezza. Le luci di emergenza indicano il percorso da seguire per raggiungere le uscite. Le luci si trovano sopra le uscite di sicurezza e lungo il pavimento del corridoio centrale. Per allacciare e slacciare le cinture di sicurezza, seguite le indicazioni che vi vengono mostrate ora dall'equipaggio. In caso di perdita di pressione nella cabina, le maschere ad ossigeno verranno liberate automaticamente dalle unità poste sopra i sedili. In questo caso, afferrate saldamente la maschera più vicina a voi. L'ossigeno inizierà a scorrere. Posizionatela su bocca e naso. Fissatela alla testa con la fascia elastica e respirate normalmente. È importante che prima sistemiate la vostra maschera e poi quella dei vostri bambini. Vi ringraziamo per l'attenzione. Jó, akkor adjál egy tejföl úgy. Jó, oké. Akkor várjál, kinyitom a tetejét.
Akkor így ehetsz is. Kanállal legyél. Hát a kanál, belerakod a kanalat. Milyen? Megkóstolom vele itt a kanál, nem kell adni. Kislekbe, te rakjuk le. Ne adjának fel kislekbe. Így akkor beleöntöm. Adjál egy másik kanalat. Jól megkeverjük. Na most kóstold meg. Meg kanállal kóstold. Milyenek rakjuk bele? Milyen ízű? De milyen az ízű? Milyen gyümölcs? Bandika gyümölcs. Nem barack vagy megy. Barackos. Milyen barack? Őszi vagy sárga? Őszi. Na, akkor mit mondjuk? Na, akkor mit tegyünk még? Limonádét? Na, ahhoz mi kell? Az víz kell, meg citrom. Na, akkor adjál egy citromot. Nekem nincsen ágam mindent, na, akkor ezt kell. Kipacsalni felelét. Lehet meg a másik felét is. Csak adjál poharat. Itt a pohár. Beleöntem a citromlevet. Egy kis cukrot rakjuk bele. Hogy itt cipiszteljász. Na és most vizet. Jól megkavarom. Na most. Milyen? Na. shortly after reaching our cruising altitude, we are going to start the embark service. In the Seapark Grapefruit review, you will find the Which Embark magazine, which contains our selection of snacks and drinks in the back pages. Később we have the Bureau's Red Hungarian Forest, and also your Visa Plus, Scan Mastercard credit cards as well. Thank you for your attention and enjoy your meal. The customers will kindly ask you that whenever you are opening your hand compartments, please do it carefully, as those items may shift during takeoff. They can fall out and cause injuries. Thank you. Hölgyeim és uraim, utazó magasságunk kerülése után megkezdjük fedélzeti szervizünket. Társadalmi előtti ülésbe megtalálhatják fedélzeti magazinunkat, meg a igazolhatnak snack, szendvics, illetve italválasztékunkról. 250 forintot és eurót tudunk elfogadni, de használhatják Visa Plastic, illetve Mastercard hitelkártyáikat is. Figyelmüket köszönöm, és jó étvágyat kívánunk Önöknek. Kedves utasaink, megkérjük Önöket, hogy a felső csomagtárolók nyitásakor ügyeljenek majd, hogy a felszállás közben esetlegesen elmozduló csomagok nehogy kiessenek és sérüléseket okozzanak majd. Köszönjük! Signore e signori,